Így, hát A akkor feladat. figyelj, Az egyik ágon mindent megpucolsz. Borotvafogás vagy féltengefogás, nagyon-nagyon finom munkáknál. A koppanás nem beszél az elejét, csak módosítjuk el az irányát. Szóval angolul úgy hívják, hogy death triangle, magyarul a halál háromszöge. Ja, sok-sok szeretettel köszöntök titeket, ez ugye az első ilyen eszközhasználati és késes challenge, amiből majd szeretnék később rendszert építeni. És ez a mostani egy icipicit másabb lesz az adventure-rel kapcsolatban, mint amit megszoktatok. Összeállítottunk nektek egy elég komplex, ám bátor egyszerűen tűnő feladatot. Felvázolom, miről van szó. A feladatban ugye adventure-t fogtok használni, és mögöttem láthattok két kupac faágat. Hát az egyik az elég gyatra kupac, a másik egy kicsit nagyobb kupac faág. A feladat, mind a két kupacból választani kell egy ágat, tehát egyet mind a kettőből. És innentől kezdve kicsit kreatívvá kell válni, mint láthatjátok. Ez egy picit szárazabb, nem teljesen friss, szárazabb ág. Ilyet majd nektek kell keresni a feladat keretein belül, ugyanilyen jellegű fát. Van elég, amit meg lehet találni. A másik az aránylag egy frissebb történet. Az egyik ágat stickké kell csupaszítani, tehát bottá. Az összes elágazásából mindenből egy sticket kell csinálni, nyilván annyira egyeneset, amennyire a fának a növése engedi. A lényeg, hogy semmilyen erőmozdulatot nem használhattok. Nincs erőmetszés, nincsen csapás, nincsen semmi, csak finom, precíz mozdulatokkal lehet dolgozni. Meg is mutatom nektek, gyertek ide közelebb, hogy lássátok. Tehát úgy néz ki a történet, hogy így nézett ki maga az ág, és ezt kell belőle csinálni. A lényeg az, hogy semmiféle erőmozdulat nem megengedett, csak finom mozdulatokkal. A másik fa, amit kiválasztotok, az ennek az ellentetje, az ág, ugyanúgy van, meg kell hámozni a fát, használhattok erőmozdulatot, meg mindent, viszont nem lehet ágveszteség. A legkisebb gajrészét sem lehet lemetszeni. Meg kell pucolni teljesen tisztára. És ebben még valami, nem kaparó éllel. Nem kaparó éllel, igen, ez nagyon fontos. Tehát tudom, hogy neked lesz plusz kérdésed, így néz ki maga az ág, látjátok? És ezt kell belőle csinálni. A lényeg, hogy ágveszteség nem lehet. Tudjuk, hogy az adventure az képes arra, hogy téglákat vágjon, vasszögből tollaságot faragjunk, én ezt tisztában vagyok vele, hogy ez egy erős kés, de most azt szeretném, hogy ti és a kés egy teljesen új terepre tévedjetek, méghozzá finom, precíz használatra. Azért mondom ezt, mert ennél a feladatnál, neked is mondom, Rufi, az első másodperctől ezt is használni kell. Nem mondom meg, hogy melyik ággal melyik feladatot kell csinálni, ti döntitek el. Ti hozzátok meg a döntés, hogy ezt akarjátok meghámozni, vagy ezt akarjátok meghámozni, de a döntésetek kihatással lesz a feladatra végig. Mert elképzelhető, hogy a könnyebb út először könnyebb, de később aztán nagy szopássá válik. Elképzelhető, hogy az a könnyebb vagy nehezebb utat választhatok, de aztán könnyebb lesz. Rengetegféle fogásmódot alkalmazhatok, ami az adventure esetében esetleg nem megszokott. Följebb tudtok fogni, beljebb tudtok fogni, egyéb hasonló, nyaklani fog az ág. Ha úgy döntöttök, hogy letámasztani akartok, azt is nyugodtan lehet. Csináljátok meg, én azt szeretném, hogy ez teljesen sikerüljön, és hát az ujjatokra vigyázzatok, mert én amikor elkezdtem ezt a challenge-et otthon gyakorolni, akkor volt firkálás. Tehát bele lehet menni, azért kértem tőletek, hogy a kés az legyen éles, és akkor azt szeretném, hogyha ezt megcsináltok mindannyian. Kérdés esetleg valakinél van, teljesen egyértelmű, tiszta a feladat. Jó, tehát ebből egy darab van itt, hát ez majd nyilván valamelyik ötöké lesz, és ugyanilyen keménységű fából kell mindannyiatoknak keresni egyet, azt szabadon választott. A frisset viszont Sanyi azt idehozta és megcsinálta nektek. Lent ott találtak egyébként ehhez hasonlóakat, hogy kazarra van szedve. Hajrá! Ne nézz rám, milyen csúnyán, jó mók lesz. Na.
válik. Nézd meg. Fogadjunk, hogy Rufi megint a Bré nehezebb végét markolta meg elsőre, ugye? Mindig. Tehát a Rufi nem egy egyszerű típusú ember, ő mindig azt mondja, hogy hajrá. Azt te mind le fogod most hámozni? Alapesetben az Adventure egy nagy kés ehhez a feladathoz. Tehát nem ez a szokásos felhasználása. Az összes fogásnemet használniuk kell, nem fogják tudni szabad kézből csinálni, tehát le kell támasztani hozzá az anyagot. Sok esetben borotfafogás, sok esetben ceruzafogás, itt mindenfélét használniuk kell. Szerintem másfél órás turnus volt ez igazából, másfél Nagyjából óráig tartott a történet. És hát azt kell, hogy mondjam, hogy a srácok nem álltak túlságos a sorban, amikor a könnyű feladatokat osztogatták, a lehető legnehezebbeket vették elő. Gézu, milyen volt? Hú, hát kemény. Nem volt egyszerű. Nehéz? Melyik volt a trükkösebb? A hámozás? Hát azért Hát azért az se semmi, igen. Melyik volt a nehezebb? Hát ezt igazából csinálni kellett, ebben voltak azért apró trükkök, mert azért ezt úgy, hogy ne erővel toljam, ugye azért nem volt egyszerű. Új terep volt? Neked Hát egy kicsit új, hát ez én ezt könnyebben vettem, mint azt. Igen, tehát az neked az egy Igen. könnyebb dolog volt? Hozzátok. Lali, neked milyen volt? Melyik volt a nehezebb? A hámozás? Igen, mert sokkal finomabb munka. Ezeket a vékony gajakat leszedni, lehámozni, mint paricsolni egy masszív kemény Szép fát. egyeneset találtál. Hát, igen. Elkert egy kicsit? Mert én kerestem a nehezet. Tehát, stick? Bocsánat, Rufi! Itt kint a terepen az eszközhasználat az egyik legfontosabb dolog, amit el kell sajátítanotok. Ezen múlik az, hogy megsérültök, vagy nem sérültök meg. Tudnotok kell, hogyha megsérültök, a pici kis vágásokat nem beleszámítva, az komoly problémát jelenthet, mert általában egyedül jártok ki, nincs, aki segítsen. Tehát, hogyha olyan helyen ér egy vágás, egy csapás vagy valami, ami komoly problémát jelenthet, nem fogtok tudni segítséget hívni, nem ér ki a segítség, és nem fogjátok tudni ellátni sem magatokat. Az alapvető eszközünk a kés. Ugye a késnek kétféle alkotrésze van, a penge meg a markolat. Jó esetben nem fogjuk meg a pengét, csak a markolatot. Szimpla kalapácsfogás, ezzel hajtjátok végre az erőmetszéseket, meg általában így tartja az ember a kést. Van a fordított, ezt erőmetszésnél használjuk. Esetleg még nyúzásnál, vadbontásnál, de az általában így hobbi felhasználásnál nem szokott jönni. Borotvafogás vagy félpengefogás, nagyon-nagyon finom munkáknál, vadfeldolgozásnál, hártyázásnál, húsfeldolgozásnál lehet használni, faragásnál viszonylag ritkán fordul elő. Amikor nyírfakére kaparékot készítesz, akkor használjuk ezt. Tehát van ez a fütyirázó mozdulat, ezt nem használjuk. Nem ad akkora pluszt, hogy érdemes legyen vele foglalkozni, soha ne fog két ujjal a kést. Mindig markoljál rá, csapni tudsz így is. Ha a késtartó kézzel ellentétes lábad van elől, abban a pillanatban, hogy lepattan a kés, szét fogod vágni a combodat. Nem kicsit, hanem nagyon. Csontig, mert a csapás erős. A koppanás nem veszi el az erejét, csak módosítja az irányát. Tehát ez így nem jó. Mindig a késtartó kézzel azonos láb van elől, a másik hátul, kicsit féloldalasan állsz, és tudsz dolgozni. Mi történik ilyenkor, amikor megcsúszik a penge?
Kétféle forgatókönyv van. Az egyik az, hogy a pengéd visszapattan, ide. Semmi nincs az útjába. A másik, sokkal gyakoribb az, hogy lecsúszik, mert rosszul méret fel a csapás távolságát. Ha lecsúszik, akkor is elmegy. Ha lejjebb kell csapni, lejjebb fogod meg az anyagot, lemész féltérdre. Alapesetben el kell kerülni, angolul úgy hívják, hogy death triangle, magyarul a halál háromszöge. Az ez. Tehát amikor ülve farigcsál az ember, mindig úgy kell elhelyezkedni, hogy az a terület ott ne sérüljön. Ha ott sérül egy véna vagy egy artéria, senki nem tud benneteket megmenteni. Hogyha ott sérül az ér, bármelyik ér, az visszaugrik a csípőbe. Nem tudjátok elszorítani, nem tudjátok megmenteni saját magatokat. Még akkor se maradtok életbe, hogy ott van egy komplett orvosi tím.